Most lehet hamisítani a történelmet, de én mindig azt mondom, hogy az igazság azért mindig napfényre kerül. Hát ez történt ebben a naplóval, egy 14 éves gyerek naplója. 1956. október 23-án kezdte írni, az enyém a 100. példán. De jó. Úgy látszik, számozatba adták ki. Magyar forradalom 1956, úgy kezdődik, Isten áld meg a magyart. Ez egy akkori 14 éves gyerek. És napról napra vezette a forradalom tapasztalatait, sőt az utcára is kikijárt, és röpcédulákat is beleragasztott, sőt rajzolt vele. Lehet nézni, itt vannak a röpcédulák, némelyik helyen több is. És ugye elgondolkodtam ezen a gyereken, amikor átnéztem a naplóját, hogy mennyiben hasonlíthatom a mai 14 éves fiatalokhoz ezt a fiút. Semmibe. Semmibe. A naplójából kitűnik, hogy mennyire a politikára, a napi politikára is odafigyelő gyerek volt, és mennyire érdekelte, akár úgy is mondhatom, hogy a magyar nemzet sorsa. Azt tudjuk, hogy 56-ot mennyire hamisították, hiszen mindig a erősebbek írják a történelmet. Ez egy másik könyv. Lüktető újságlapok 1956. Nem véletlen hoztam el ezt a két könyvet a nagyon-nagyon sok könyvem közül, ami van 56-ról. Nem csak akkor hamisították 56-ot, hanem még most is. Hiszen az 56-os intézet az arra jött létre Soros támogatással, hogy az 1956-os forradalmat áttolják egy reformkommunista vonalra. De mit is akartunk 56-ba? 56-ba igazán a terror és a félelem volt az, ami bátorságot öntött az embereknek a lelkébe, és nem akarta tovább azt a rendszert, azt a szocialista rendszert, ami majd később fogok róla beszélni, ha elfelejteném, figyelmeztessetek a KGB 45 pontjára, amire tulajdonképpen a 49-es sztálini alkotmány fölépült, illetve beépítették. Én csak egy gondolatot mondanék el most belőle, de az egész társadalomra kiterjedően gondoskodtak arról, hogy működjön a KGB 45 pontja alapján beépített sztálini alkotmány. Például legyen szó a papokról. Azt mondja, mit mond a könyv, mit mond a pont. Meg kell figyelni az egyházi nyomdákat, a prédikációkat, az egyházi énekeket, lehet boncolgatni, azért néha ezen mosolygok, sőt, még a temetési beszédeket is. Na és akkor innen már ne is csodálkozunk azon, hogy mi történt az egyházzal, mint olyannal, hogy próbálták fölmorzsolni nem csak a társadalmat morálisan, hanem az egyházat is. Viszont itt van ez a könyv, amit már nem lehet hamisítani, ennek a fiatal 14 éves kölyöknek a naplója, és én ezt most szépen sorba adom, és aki előre került, azok meg is kapják, és majd továbbadjátok, ha átlapozgattátok. Ez tulajdonképpen legelőször most a 2 hete voltam Kiskunmajsán, és akkor egy ötlettől vezérelve elvittem, és rendkívül érdekelte a gyerekeket. Ha csak a címeket nézitek meg, már az magába véve iszonyatos munka ez a napló, és ez 1957. április végéig volt vezetve. Tehát már akkor, amikor a Tóth Ilona per megvolt és halálra ítélték első fokon, már utána fejezte be a gyerek a naplót. És
Most akkor löbbentsük fel a fájtat a titkokról, mert ezeket már hamisítani nem lehet, de nem lehet hamisítani azt sem, amit egy élő átélt. A forradalom alatt és a forradalom után. Hát nagyon röviden, tömören, és nem akarok kitérni magamra, mert nem szeretek nagyon magamról beszélni, de tömören 13 éves koromig Kármelitáknál nevelkedtem. Jelen pillanatban is, hála Istennek, eljött az az időszak, hogy tartatom velük a kapcsolatot. Aztán állami gondozott lettem, aztán 8. utáni képzőművészeti gimibe jelentkeztem, nem vettek föl kvázi helyhiány miatt, de hát ma már tudjuk, hogy mit jelentett a helyhiány. Ugye alig 2 éve államosítottak, és hát egy klerikális neveltetésű ember csak nem fognak fölvenni a képzőművészeti iskolába. Aztán jött egy nagy szerelem, megszületett a nagyobbik fiam, aki meghalt, majd mint állami gondozott csak egy fél évig lehetett nálam, és a gyerek ott maradt. Aztán jött a forradalom, de előtte én még, és ezt megint csak egy nagyon érdekes dolognak tartom, ahogy az ember visszapergeti az életét, hiszen már 75 éves korában van az ember, és van mire visszagondolni. Egész 56 nyarán mentő vitt be a hepatitisbe, ami akkor ott volt a Váci úton a fertőtlenítő mellett. Ma is áll az a 2 épület, szoktam nézni, hogyha elmegyek előtte, és súlyos sárgasággal és májgyulladással. Na most akkor nekem a László Barna volt a osztályos orvosom, aki később aztán a Helyi Pálnak a főorvosa lett. Sajnos, hogy nem tudtam meglátogatni őt, mert megelőzött a halál, és a doktor úr meghalt. De akkor ő azt mondta nekem, hogy ha 2 nappal később visz be a mentő, az epefesték eléri az agyamat, és bekómálok. És akkor nem érem meg a forradalmat. De ezt, mint szoktam mondani, életben maradtam, mert nekem ott kellett lennem a forradalomba. A rádiónál kezdtem, majd a rádiótól, amikor a rádiót bevettük. Még ott meghallgattuk a Nagy Imre beszédét, sőt, mi több meghallgattuk a statáriumot is, majd később kitolták a statáriumot este 6-ra, de mi már este 6-ra a Korvin közben voltunk. És Práter utca, Korvin köz, vagy a Hunyad utca, ezen a környéken voltunk. November 4-én viszont, amikor jött a szovjet támadás az Akna vetővel, egy hajnali, november 4-én hajnalba, akkor kimentünk az utcára, majd amikor mentünk belőszerére a fiúknak, akkor találat ért, illetve hát aknaszilánk találat több helyen, és bevittek a Péter Sándor utcai kórházba. Itt részemre a forradalom mint olyan véget ért. Aztán diszidáltam, és 1 hónap után hazajöttem. Akkor azt mondtam, hogy igazán amit csináltunk, azért a fél Budapestet leültethetnék, de hát azért nem gondoltam volna, miután Kádár is még forradalomról beszélt, hogy a forradalmárakat le fogják ültetni. Hát leültettek. 57. június 16-án tartóztattak le, majd a Tolnai Lajos utcában voltam először, illetve nyomozatin. Ez egy elég hírhedt börtön, de most egy zárójel erejéig kitérek egy nagyon érdekes dologra. Tavaly előtt kaptam Kanadából egy magazint, és ahogy olvasom a magazint, egyszer csak döbbenettel olvasom, hogy Mindszenty bíboros itt ült, akkor még Conti utcának nevezték, és
Azt hiszem, hogy hallottatok már Pio atyáról, nekem az egyik kedvencem, és nagyon sok könyvét elolvastam, hogy Pio atya pontosan tudta, hogy Mincentivel, hogy megalázzák, hogy megkínozzák, de a legjobban attól szenvedett, hogy nem tudott misézni. És ha olvastatok Pio atyáról, Pio atyának volt egy ilyen bilokációs képessége, hogy egyszerre két helyen is tudott lenni, és elhatározta, hogy segíteni fog a Mincenti herceg primásnak, és megjelent egy nap az árkába, hozta a misebort, az ostját, minden, ami egy misézéshez kell, és Pio atya volt a minisztráns, a herceg primás pedig misézett. Mikor vége volt a misének, akkor még leültek a pricsre, és még hosszan beszélgettek, majd Pio atya elköszönt és eltűnt. Ennek a képe ott van fönt, abban az új templomban, amit építettek Pio atya halála után, és ahol van a sírja. Én sajnos még nem tudtam oda eljutni, lélekben azonban ott vagyok mindig, ahol második János Pál pápa, mikor fölment, ott imádkozott a sírjánál, és ugyanott mondott misét is, ahol Pio atya szokott misét mondani. Na, itt van az a kép mozaikba, a templomba, amit egy szlovén piarista atya csinált. A Mincenti misézik az árkába, és Pio atya minisztrál. Nagyon érdekes, hogy Benedek pápa erről nem tudott, tehát 2009-ben áldotta meg, és beszélt róla az atya. Tehát vannak még csodák, és én sokat elgondolkodtam azon, hogy én ugyanebben a Tolnai Lajos utcában voltam előzetesbe, voltam én lent a pincébe is, a vizes pincébe 3 napra, és vajon melyik zárkába ülhetett Mincenti herceg primás? És amikor, és egy kicsit előre szaladok, amikor megkérdezik azt, hogy miért maradtam életbe, ma már én sem tudok rá válaszolni, de vannak érzéseim ezzel kapcsolatban, hogy tulajdonképpen a Pio atya szelleme azért itt volt ebben a börtönben, ebben a rendőrségi, illetve ábó volt annak idején, hogy talán ez is közrejátszott abba, hogy az ember életben maradt. Ma már nem hiszek azokban a paragrafusokban, aminek alapján az ügyész kimondta, hogy másodfokon, hogy helyesen ítélt az elsőfokú bíróság, amikor a cselekményemet vette figyelembe, de nem ítélt helyesen, amikor nem vette figyelembe, hogy nem töltöttem be még a 20 évet, amikor elkövettem a cselekményt. És egy darabig még úgy helyben is hagytam, de amikor meghallottam, hogy a Mansfeld Péternél megvárják, hogy 18 éves legyen, akkor már összezavarodtam, és akkor azt mondtam, hogy már nem tudom, hogy tulajdonképpen miért maradtam életbe, és akkor sorba jöttek a jelek, amik megerősítettek abba, hogy tulajdonképpen nekem életbe kellett maradni. Én 8 hónapot töltöttem a síralomházba. 8 hónap alatt nagyon sok társunk búcsúzott. Ki a saját hőmérséklete szerint. Brusnyai Árpád, aki görög-latin filológia tanár volt. Neki meg kellett halni, mert Pap János, a Veszprém megyei pártitkár enyhének találta az életfogytos ítéletet, és írta a főügyészségre, hogy Brusnyai Árpádnak az ítélete enyhe, kérik a súlyosbítást. Most mi lehet súlyosabb egy életfogyt után, mint egy halálos ítélet?
és Brusznyai Árpádot kivégezték. Na most éppen tegnap volt nálam a Hír TV a másik ügyésszel kapcsolatban, akit most megtaláltak és lelepleztek. Ő volt a Manfred Péternek az ügyésze, és ő azt mondja, parancsra cselekedett. Hát ez a legjobb szó. Néha úgy érzik, hogy varázsszó a lelkiismeret ellen, de a lelkiismeret az minden túl kiabál, ha van valakinek egyáltalán lelkiismerete. Tehát az, hogy pontosan tudjuk, hogy az ítéleteket a Központi Pártbizottság által hozták meg, és oda tették a bíró asztalára, hogy milyen ítéleteket kell kiszabni. És erre is mondok egy példát, amikor Nickelsburg, a Baros utcai csoport vezetője, tárgyaláson életfogytot kapott, és életfogyt maradt neki véglegesen másodfokon is. Majd elvitték egy másik tárgyalásra tanúként egy kapcsolódó ügyhöz, és Korom Mihály, amikor végigment a folyosón, és meglátta a Nickelsburgot, azt mondja, mi van Nickelsburg, maga még él. És bement a tárgyalóterembe, beszélt a bíróval, és Nickelsburgból jogerős ítélet ellenére újból vádlott lett. És halálra ítélték. És 61-be akasztották föl. Tehát voltak még ilyen késői akasztások. Szóval jog nem volt. Itt az erő igazsága győzött, de tegyük ki idézőjelbe az igazságot. Tehát itt most lehet, hogy úgy néz ki, hogy ugrálok egyik témáról a másikra, de én inkább kapcsolódó témaként szánom ezeket a dolgokat, hogy milyen dolgok fordultak elő akkor, és milyen törvénytelen dolgok. A mi tárgyalásunkon, amikor ítélet előtt, illetve még először a tanúkihallgatások voltak, és nem hallgatták ki az embernek a védőtanúit, aki beadott, hanem csak a hamis tanúkat hallgatták ki. Most a hamis tanúk azok állíthattak bármit, akár köze volt a dologhoz, akár nem, az tényként vette a bíróság. Minket Tucsek, az egyik hírhedt halálbíró ítélt, mégpedig annyira hírhedt volt, hogy ez a Nyilas érában is a Nyilas számvevőszék bírája volt. Átemelte a kommunista, illetve a szocialista rezsim. És neki ahhoz, hogy háborús bűnösként ne ítéljék el, elég sokat és sűrűn kellett dolgozni, és a Kisfokákban a ítélő bírák, akik a halálos ítéletet hozták, ott van föltüntetve, legtöbb halálos ítéletet Tucsek Gusztáv hozta, 144-et. Tehát azok az emberek, akikkel együtt voltam 8 hónapon keresztül, akik mentek és búcsúztak, Kiki vérmérséklete szerint, volt, aki a himnuszt énekelte, a hazát éltette, vagy éppen volt olyan, aki azt mondta, hogy bosszuljuk meg a halálát. Hát én ezen el szoktam gondolkodni, mert én nem vagyok a bosszúnak a híve, de van egy olyan bosszú, ami viszont nemes bosszú. Ugyanis nem kell meglincselni, nem kell fölakasztani, nem kell semmit se csinálni, de meg kell nevezni. Néven kell nevezni. És nekik ez a legrosszabb, ha kiderül egy név, és néven nevezik ezeket a dolgokat. És akkor már lehet ujjal mutogatni rá, hogy te is hóhér voltál, és te is hóhér voltál. A többi ítéletet meg majd elintézik föntről. Én figyelem ezeknek az akkori politikusoknak a halála körülményeit. Kádár Jánosnak meg kellett élni az, hogy Nagy Imrét újra temessék. Ebbe ő beleőrült. Nem sajnálom érte, de ez egy földi büntetés.
Aztán ott van a Horn Gyula, aki bőven részt vett a sortüzekbe, amikor fegyvertelen embereket tereltek ki. Ő is üli a maga büntetését ott a Honvéd kórházban, már olyan alkoholista, hogy már az eszét se tudja, de minden ember elkezdi a földön a maga büntetését. Minden emberre ki van oszva. Kire súlyosabb, kire kevésbé súlyos. Szoktam mondani, ha valaki hirtelen hal meg, hogy téged a Jóisten szeretett. Hát ezek az emberek, akik a halálba mentek, és búcsúztak tőlünk, ez számomra olyan végakarat, mint amilyen végakarata volt Mindszenty Bíborosnak, amit nem tartottak meg. Én igyekszem megtartani, és ezért állok itt. De Mindszenty Bíboros azt kérte, hogy amíg orosz csizma tapossa a magyar földet, addig ne hozzák haza. Ennek dacára hazahozták. Hiába láncolta oda a titkára magát a koporsójához Máriacelbe, hazahozták, mert a politika így diktálta, és Paskai Bíboros viszont ezt kiszolgálta, ezt a politikát. Elmehettem volna Máriacelbe, fölmehettem volna Esztergomba búcsúztatni, de nem mentem föl. Mert ha egy halottnak végakarata van, és azt a végakaratot nem tartják be, és számomra az a döbbenetes, hogy Mindszenty Bíboros, aki az Istennek, a hazának és a népének esküdött, és tett érte, és nem adta el a lelkét a sátánnak, egy olyan bíboros szegi meg egyik főpap a másik főpapnak a végakaratát, ami számomra elítélendő. Ezért aztán nem is mentem föl, én otthon is tudok imádkozni a Mindszenty Bíboros képe előtt. Most viszont az a főpap, aki ott fekszik az esztergomi bazilikába, az altemplomba, pénzért le lehet menni imádkozni hozzá. Most akkor megkérdezem, hogy ezért szenvedett élete végéig a börtönben, az amerikai követségen, majd amikor kivitték, akkor járta a magyarságot és hirdette a magyar megmaradást. Tehát ezt az embert, ezt a főpapot elárulták. Én meg annyit árulok el nektek, hogy nekem még mind a mai napig Mindszenty Bíboros a püspököm, illetve a bíborosom. Az utolsó bíboros, aki kardinális volt. Tehát tisztelet neki, és azt hiszem, hogy ő már jó helyen van. A szentélyavatása, amit nagyon kérnek és szorgalmaznak, politikai jogból nem fogják szentélyavatni, de én szoktam mondani egy kicsit kajánul is, hogy hát, és lehet, hogy most ez szentségtörésnek tűnik, de számomra földi ember hogy avathat szentet? Hiszen Mindszenty Bíboros már ott van a Pió atya mellett, a Jézus oldalán. Ilyen egyszerű ez a dolog. Mert nem a földön intézik a sorsunkat, hanem fönt. Tehát egy nagyon érdekes verset szeretnék, nem is tudom, hogy verse, de minden esetre a rendszerváltásra jellemző. Tavaly Nagykanizsán voltam, és ott volt az iskolákban egy szavalóverseny, illetve 10 gyerek szavalt. És az első srác, aki ezt a verset elmondta, beleborzoltam, ahogy mondta is, és megkértem, hogy adja nekem ezt a verset. És ez az ezredvégi játékok az a címe, Benke Lászlótól.
ha már elénekelte himnuszát és szózatát a nép, ha már a meggyilkoltak hosszú névsorát felolvasta két színész, és a kizökkent időt újra helyre tolta az alacsony tömeg. Kié a mi nehéz szívünk, Uram, és ki emeli fel? Földben vagy ravatalon a mártír és a gyilkosa vajon mit ér? Mit ér ez a gyönyörű ország annak, aki valahol egy nagy szemétdomb alján vagy tetején végre kikaparhatja a saját csontját? Te drága rabló, és kirabolt Magyarország. Mit ér az újra elosztott hatalom, és a szabadság annak, akinek majd jut belőle egy-egy uramsegély? Te Isten, és áruk kiválasztottja a bőfös kirakat előtt. Mit ér a tükrös ablak? Hol van a pénzed? Milyen kamatra fektetted be leértékelt öklöd? Poznan, Budapest, Prága, Gdansz. Azért döngettél falakat, hogy a pénz láthatatlan függönyén fáradt légyként felakadj. Berlin is megér egy misét. Mit ér a kérdés, a remény, az erény, a hűség, az őrség, a fogság? Bontva és kötve a szöges drót szálját és csokorját, vajon mennyiért adják? Mit ér az út? És mit ér az utazás? És mit ér a szívemen átrobogott táj? Ez a darabka hazai föld a nemzetközi piacon. Mit ér egy magyar vagy egy román forradalom? Uram, ha megint csak nyúzzák, mit ér a felséges nép? Mit ér a kezdet? És mit ér a vég? Mit ér az undor, és mit ér a fájdalom? Mit ér a jóság, és mit ér a harag? Mire való volt annyi áldozat? Mit ér az utca, és mit ér a tér? És mit ér a kövekre kiontott vér? Azt hiszem, hogy ebben benne van az egész rendszerátmentés. Benne van a rendszerváltás morbiditása, amit én igazán úgy szoktam nevezni, hogy gengszterváltás. Mert kinek a karmába került az ország? Tisztelet a kivételnek. Gengszterekébe, akik kifosztották, akik elhelyezték a taposóaknáikat, akik lakármódra, gumigerinccel hajlongtak az Európai Unió előtt. De mindegy, hogy ki előtt hajolnak, keletre vagy nyugatra. De nem akarják, hogy a magyar nép felemelje a fejét. Egyet viszont ne felejtsünk el. Szoktam mondani, mi Mária országa vagyunk. És amikor egy magyarnak mondott miniszterelnökként feltornázó Pujáca azt mondja a televízióba, hogy Szűz Mária levette a kezét az országról, majd most jövünk mi, és azt hittem, rosszul hallok. És akkor azt mondtam, hogy na vigyázz. Vigyázz, vigyázz. Te halandó vagy. Mi pedig Mária országa vagyunk. És egy halandó nem vetélkedhet egy halhatatlannal. Egy égi halhatatlannal. Ennek már a Földön többször bizonyosságát adta különös jelentések. Nagyon érdekes, nekem van egy könyvem,
Magyarország könnyező szűzanyái, 12 olyan könnyező szűzmária van egész nagy Magyarországon. Ebből 4 van a középső Magyarországban, és nagyon érdekes, hogy leírja történelmileg, hogy milyen történelmi időszakban és milyen vészhelyzetben volt, amikor a Szűz Mária könnyeket sírt, vagy vért könnyezett, és ez teljesen így van. De az az érdekes, hogy amikor a Habsburgok, akik még a könnyező szűzanyától, a Mária Pocsi könnyező szűzanyától is elvették tőlünk, és ott van a Szent István domba Bécsbe, akkor kaptunk helyette egy festmény másolatot. Az az érdekes, hogy a Bécsben a Szent István domba egyszer se könnyezett a szűzanya, viszont amit kaptunk másolatot, az már könnyezett. Tehát ezen jó elgondolkodunk, és eljutunk abba a világba, abba a szakrális világba, ami nagyon fontos az életünkben. Hiszen mibe higgyünk, mibe hisz egy olyan ember, aki nem a pénzhatalmától szédül meg. Lehet a pénzbe hinni, de én azt szoktam mondani, hogy senkinek a koporsója nem megy utánfutó. Úgyhogy mindent itt hagy a földön. Lehet harácsolni, de az itt marad. És legfeljebb az örökösök marakodnak rajta. Attól függ, milyen lelkülettel. Én kampánynál, legutóbbi kampánynál nagyon érdekes, és ez a gondolat ez pontosan a püspöki körlevélből adódott húsvét táján, amikor is igazán én nem is politikai kampányokat csinálok, engem egy érdekel, hogy tisztességbe kerüljön ez az ország, mert gazdaságilag borzasztóan szétraboltak bennünket, de az erkölcsi zűlés a sokkal mélyebb. A sokkal mélyebb. És addig, amíg ebből nem fogunk kijönni és felemelkedni, addig gazdasági felemelkedése lesz. Ezt higgyük el, mert mindennek az alapja a hit és az erkölcs. Éppen ezért nem is annyira a politika érdekel, engem Magyarország sorsának az alakulása érdekel, mert magyar vagyok, és én nagyon sokszor ledöbbenek azon, amikor tavaly volt ez a nagy vita a fiatal végzős orvosok között, hogy külföldre menni, nem menni, ennyi pénzt kérek, mert különben itt hagyom az országot. Hát mi nem kértünk semmi pénzt, a barátném a Kati Svájcból jött haza, hova? Az akasztófa alá. És azon szoktam elgondolkodni, hogy tulajdonképpen mi csak követelni tudunk. Már odáig ment le az értékrendünk, hogy csak követelni tudunk ettől az országtól. Mindegy, hogy mennyire fosztották ki most. De egy kifosztott országból nem lehet jólétet követelni. Először erkölcsileg kell helyreállítani, majd megtartani azt a rendet, át kell alakítani azt a 20 éves anarchiát, amit ezek csináltak. Mert erről szólt az elmúlt 20 év. Anarchikus állatokat teremtettek, felhasználták a bűnözőket, ők ismerték a bűnözőket a börtönbe, akiket tulajdonképpen ki is használtak a saját bűneik fedezésére, és amikor már kényelmetlen volt, akkor fölrobbantották. Na, erről szól a 20 éves társadalom. Ez nem erkölcs. Ez a mély züllése és lezüllesztése a társadalomnak. Mert hogy mondhat egy belügyminiszter olyat, hogy megélhetési bűnöző? Hogy mondhat ilyet egy belügyminiszter? Mi az, hogy megélhetési bűnöző? Meggyilkolok valakit azért, mert annak pénze van, és más vére árán dagasztom a bankszámlámat vagy a zsebemet? Milyen országban élünk? Na, ez a legnagyobb baj. Most az új alkotmány.
amiben belefoglaltatott a kereszténység. A magyar kereszténység. Ez volt a legnagyobb baj, ez olyan volt, mint ördögnek a tömjén. De miért? Mert megszűnt az a sztálini alkotmány, amit 89-ben még ott hagytak. És az elmúlt 8 év alatt, kiterítve a KGB 45 pontját, azt figyeltem meg, hogy működik a bíróságuk, és hogy működik a társadalom. És rá tudtam mutatni azokra a pontokra, amiket kiépítettek az egész társadalomra. Most tegnap hallottam a tévébe, hogy Kaposváron egy zsidó temetőt dúltak föl. És most mindegy, hogy milyen halott. Teljesen mindegy. De hol tartunk, ha a holtak birodalmát sem képesek békén hagyni? Az a csend birodalma, a holtak birodalma. Ja kérem, van egy KGB-s pont, ami azt mondja, hogy kell a nemzeti jelképeket lerombolni. Akár a temetőben a sírokat is, és ez fehéren, feketén le van írva. Fehéren, feketén. Mert azelőtt én nem emlékszem rá, hogy valaha is temetőket dúltak volna föl. És amikor egy társadalom ide jut, akkor már nagyon megérett arra, hogy elkezdjen és elkezdjen másfelé fordulni, ha nem akarja a vesztét. Mert mit mondott Pio atya? Magyarország egy olyan kalitka, amiből egyszer egy gyönyörű madár fog kirepülni. Irigylem a magyarokat. A magyarok egész Európába kiterjedően fogják innen vinni a fényt. És irigylem a magyarokat, mert a magyaroknak olyan nagy hatalmú védőszentje van, csak többet kellene hozzáfordulni a segítségért. Imádom. Ezt mindannyian tudjuk, és Pio atya, aki belelátott a lelkedben, mert ez a képessége is megvolt, az pontosan tudta, hogy ezt mire mondta. És sokáig nem tudtam elhelyezni ezt a gondolatot. De most a nagy Európa Uniós támadással bizony elhelyeztem. Bizony elhelyeztem, mert azt mondja Pio atya, sokat fognak még szenvedni a magyarok. De eljön a dicsőségük. Egyébként egy nagyon érdekes könyvet olvastam, lehet, hogy talán nem is kellene róla beszélni, de én szeretek ezekről a dolgokról beszélni, és olvasom is. Sajnos ezt a könyvet nem tudtam megkapni, egyetlen darabját antikváriumban, így ezt fénymásoltam, vagy 35 példányba barátaimnak, hogy olvassátok, hogy azt még nem tudtam, hogy melyik pápának, de megjelent a fatimai szűzanya. És a fatimai szűzanya arra kérte a pápát, hogy fedjék fel a 3. fatimai titkot. És azt írja a könyv, hogy még gyilkosság árán sem fedték fel a titkot. De jönni kell egy olyan pápának, akinek fel kell fedni a titkot, mert csak akkor hiszik el az emberek, ha maga a pápa fedi fel. És én elkezdtem gondolkodni azt, hogy a gyilkosság árán sem, mondom, ki lehet az. Azt tudom, eleget olvastam róla, hogy bizony volt ott mérgezés, a Borgiák, meg stb. Szóval nem akarok visszamenni a évszázados dolgokra, de ez most mondja. És körülbelül 30 év után tették fel 30 évvel ezelőtt a 2. titkot, ami viszont a kommunizmus bukását jósolja meg. Megbukott, de kérdés, hogy milyen ezután.
És egyszer a tévében beszéltek első János Pál pápáról. A legfiatalabb pápa, a legrövidebb ideig volt pápa, egészséges volt, de reggelre meghalt. És mindjárt fölébredt a gyanú bennem, hogy nem ez lehetett az a pápa, akinek szűzanya megjelent, hogy fedje fel a titkot. Csak hogy vannak, akik meggátolják azt, hogy a titkokat fölfedjék. És utána jön a második János Pál pápa, és az nem lehet véletlen, hogy második János Pál pápa felveszi az első János Pál pápa nevét. Ez valahol nem lehet véletlen. Hogy aztán én csak sejtésekre szorítkozom, hogy második János Pál pápa halála előtt, ugye tudjuk, hogy amikor a balesete volt, illetve Penék baleset, amikor meg akarták gyilkolni, akkor a Szűz Mária ölelte át őt, és óvta, és megóvta az életét még hosszú időkre, de halála előtt tele volt a Vatikán emberekkel, és várták, hogy még utoljára szól második János Pál pápa hozzájuk, és nem lehet tudni, hogy mit mondott volna, ha szólhat, mert gégemetszést csináltak nála. Aztán jött akiben legjobban megbízott, a 16. Benedek pápa, akinél én voltam pápai áldáson, én belenéztem az atyának a szemébe, dacára annak, hogy mindig azt mondják, hogy a kék szemek azok hidegek, de nem volt hideg. Én egész nap úgy éreztem, mint a föld felett lebegtem volna. Valami iszonyatos kisugárzása volt. Hát aztán, ha figyeljük a folyamatokat, majd rá fogunk döbbenni arra, hogy tulajdonképpen mi is történt. Én nagyon remélem, hogy 85 éves korában nem akarják leváltani ezt a pápát, mert még ilyen nem volt a pápai történelemben, hogy pápát lemondattak volna. Figyelem a folyamatokat, aztán majd meglátjuk, de nekünk a hitünkben kell megerősödnünk. Mindent úgy kell venni, hogy semmi sem az, aminek látszik, de ami bennünk belül van, az igenis, hogy az, amit érzünk. És amit kifele tudunk sugározni. Mert minden emberben van kisugárzás, jó vagy rossz, pozitív vagy negatív. Én a negatív kisugárzásoktól menekülök. Mert egyszerűen megérzem, és nem bírom elviselni, ha ezeket akik lerabolják az ember energiáját. Múltkor volt egy ilyen esetem, úgyhogy a barátnőm rájött és becsukta az óra előtt az ajtót, hogy ez egyszerűen lerabolja az ember energiát, és valahol érzi is az ember. Valahol érzi is az ember azt a negatív hatást, amit árad az illetőből. Most történelem hamisításról beszéltünk, most egy kicsit visszatérek megint 56-ra. Lüktető újságlapok 1956. Na most azt tudni kell, hogy 1956. október 23-án azt farsogta a rádió, illetve 24-én. Hazudtunk éjjel, hazudtunk nappal, hazudtunk minden hullámosszon. Hát akkor még nagyon kevés hullámosz volt a Kossuth és a Petőfi Rádió. Hát ezen nem volt nehéz hazudni, de ma már, amikor egy 100 csatorna is van, és minden csatornán ömlik a manipuláció meg a hazugság, hát igen, most aztán hatványozzák a hazugságot. Viszont Kádár, amikor leverték a forradalmat, illetve amikor elárulta a forradalmat, mert másodikán
Nagy Imre még a Kádárékkal lesz egy kutatások kapcsán, Fekete Pál, aki 4 nyelvet beszélő egyetemi tanár volt, mellőle vitték el Brusnyai Árpádot akasztani, és soha többet a munkájába egyetemi tanárként nem dolgozhatott, csatornamunkás volt. Tehát úgy látszik, túl jól álltunk értelmiségi emberekhez ahhoz, hogy